Nagyon szépen köszönöm ezt a rendkívül kedves felvezetést. Amit még szeretnék megköszönni, illetve előtte egy fontos dolog. Nagyon sokatokkal találkoztam már csoporton. Mindenkinek örülök, akit ismertem valaha, valamikor, minél régebbről, annál jobban örülök. És hogy tudjátok, hogy a csoport nyelve a tegeződés. Elfogadjátok-e, hogy tegeződjünk itt velem most egymás között? Szervusztok! Akkor még egyszer köszönöm ezt a kedves felvezetést, és amit nektek megköszönök, az, hogy csúsztunk is, jócskán koroghat a gyomrotok, de itt vagytok ezen az előadáson, hogy végighallgattátok azt a sok szakembert, megvártatok engem is, és azt gondolom, hogy ez a szervezést is minősíti. Nagyon, nagyon minőségi, szép előadásokat hallottunk. Engem végtelenül megérintett minden orvos kollégám, aki beszélt előttem, úgyhogy elhatároztam, hogy hideghéti tanárnő szokását tartva én se árulom el, hogy milyen régen végeztem, mert én 92-ben kaptam a diplomámat, de hogy ámulok és bámulok, hogy azóta mit ért el az orvostudomány. De amin még jobban ámultam és bámultam, hogy itt nem orvosokat, hanem embereket láttunk. Tehát, hogy lehetett látni a szenvedélyt, a gyógyítás szenvedélyét. És ez engem végtelen módon megérintett. Aztán, ahogy hallgattam az előadásokat, elkezdtem gondolkodni, hogy bajban vagyok, mi lesz velem, mint pszichoonkológussal egy pár év múlva. Aztán úgy jártam, mint az egyszeri király, akinek az egyik szeme sír, a másik meg nevet, mert az egyik szemem sírt, hogy hát itt mindent elmondanak. Hát itt a nagyszerű radioonkológus kolléganő érzelmi támogatásról beszélt, meg diétáról beszélnek az orvos kollégáim. Hát akkor mi dolgom lesz itt nekem? A másik szemem meg elkezdett nevetni, hogyha tényleg itt tartunk, hogy ekkorát tud már az orvostudomány, és ha ekkorát tudnak az orvosaink, hogy szigorú szakvizsgával, kiegészítő terápiáról merünk és tudunk beszélni, akkor valami nagyon jó helyzetben vagyunk. Úgyhogy megpróbálom ehhez azért az én magam kis falatkáját is hozzátenni pszichoonkológusként, megpróbálok a technikával is megbirkózni, szóval a daganatos betegséggel összefüggő félelmek. Kezdjük ezzel, aztán majd a módszereket a feloldására. 4 állítást hoztam az elején. A daganatos betegség, és ezt mindannyian tudjuk, és ezt tudtam a saját diagnózisom előtt is, az nem csak a testbetegsége. Hatalmas csapást kap az egész ember. Tehát érzelmileg ugyanannyira megrendülünk, mint testileg. Ez az első nagyon fontos dolog. Mert hogyha belegondoltok, nagyon sokféle halállal fenyegető betegség van. Egy olyan nagyon elegáns dolog is, mint a szívinfarktus vagy a cukorbetegség. Potenciálisan életveszélyes. De mégis érezzük, ha az a szó elhangzik, hogy rák, akkor az valami egészen más szinten mozdít meg mindannyiunkat. Tehát egy egészen különleges betegség, nem csak a testet érinti. A másik, hogy ez a betegség nem egy csúcstámadás, bár sokszor úgy indulunk neki az elején. Gyerünk, neki megyünk, megcsináljuk, túl leszünk rajta. Rengeteg buktatója van, mindannyian tudjátok, mindannyian tudjuk, akik ezen végigmentünk. Leletek, várakozás, hat, nem hat, mikor érkezik, mikor nem érkezik, betették-e már a felhőbe, meddig leszek rosszul, meddig bírom, meddig nem bírom. Évekkel utána, hogy már negatívak a leletek, ezek a félelmek még mindig ott tudnak maradni. És itt is hallom nagyon sokaknak, hogy hallom a bólogatását, látom a bólogatást. És ha azt mondtam, hogy nem csak a test betegsége, nem csak a személy betegsége, az egész rendszert magával húzza, mindenkit érint. Aki téged szeret, aki érted aggódik, az veled együtt borul, mint a dominó. És azt is állítom, hogy nem pusztán betegség, ez nagyon nagy baj, és ezért voltak szépek Laci bevezető szavai, mert hogy az érzelmeket is húzza magával, a rendszert is húzza magával, rengeteg bajt és kihívást húz magával, a javulások és a visszaesések hupkáit, a remény és a reményvesztettség hegyeit és völgyeit, de hogy kíséri valami, amiben megint különleges a daganatos betegség, hogy ezt szégyenként éljük meg. Hogy ez nem pusztán egy diagnózis. Soha senkit nem láttam még leszegett fejjel bemenni a diabetológusához vagy a kardiológusához, elnézést kérve, hogy itt van. Ha hozzám bejön valaki, akkor leszegett fejjel vallja be, hogy ő daganatos beteg. Oké. És hogy mit jelent ez személyes, tehát ezek a terhelések, amik megjelennek, mit jelentenek, milyen szinteken jelennek meg? Megjelennek egy személyes szinten.
Tehát, hogy megéled a megterhelő kezeléseket, a mellékhatásokat. Hát általában orvoshoz menni nagyon nehéz. Az orvosi vizsgálat az olyan, hogy odaadod magad, a legintimebb részeid adod oda valakinek, aki talán ellenkező nemű, számodra teljesen idegen, nem találkoztál vele. Jó, ha azt hiszed, hogy bízhatsz benne, és hogy itt nem csak az történik, hogy odaadod ezeket az intim részeidet, hanem ezek az intim részek sérülnek. Ez nem egy könnyű dolog, se férfiként, se nőként. És itt nem csak arról beszélek, hogy mondjuk egy emlő, vagy egy prostata, vagy egy hereérintettség, hanem arról beszélek, hogy a bélrendszered is egy intim részed. Oda nem jó, hogyha valaki be akar menni. És ezek a beavatkozások, a vizsgálatok is, meg a kezelések is bemennek. Kiszolgáltatottságot jelent ez a helyzet. Nem értem, hogy mi történik, nem tudom, hogy mi történik. Nem nagyon vagyunk büszkék ma az ellátórendszerre, tehát amennyire ott van a szívem és a lelkem azoknál az orvosoknál, akiket ma hallottam, összességében az ellátórendszerre ezt nem tudom elmondani. Ismerjük mindannyian, rengeteget várunk, nagyon sokat várakozunk, nagyon hosszú idő után kerülnek be az eredmények a felhőbe, irdatlan szorongást terhet tesz az emberre. Ez a bizonytalanul lebegő várakozás, ez én azt gondolom, hogy talán mindannyian alátámasztjátok, rosszabb, mint a negatív lelet. Oké, és hát ebben a helyzetben, ahol megint nagyon jónak gondolom az orvosainkat és a nővéreinket, én ez a fajta vagyok, mindig nagyszerű tímben dolgoztam, azért ebben a fajta feszítettségben nem mindig könnyű szót érteni, és ez is hozzárakódik a személyes terhekhez. Amiről már nagyon sokat beszélt legutóbb talán pont a professzor úr, hogy az információhiány vagy a túlsúly, de ez is nagyon sok előadásban elhangzott. Dr. Google berobban, és akkor elvesztél. Tehát információ túlterheltségben lenni, az pont annyira zavarba ejtő és szorongáskeltő, mint információ hiányban lenni. És hát a betegség tartós következményei, ha beáll egy egyensúly, ha nő vagy és elveszítetted az egyik melledet, akkor viszed ennek a súlyát, hogy ez látható vagy látható-e, viszed az egészségügyi terheit, akár az említett cukorbetegség, ha kialakul mondjuk egy kemoterápiás kezelés után. Nagyon fájó dolog, amikor az intimitást, a szexualitást érinti. Itt van nagyszerű kolléganőm, aki ezt behozta Magyarországra, hogy merjünk beszélni most, mert ne csak a rákot detabusítsuk, hanem azokat a következményeit is, ami talán a legnehezebb, hogy igen, ez a legkedvesebb, a legbelsőbb területedbe belemegy. És nem csak az intimitás, hanem a fertilitás, tehát hogyha például a termékenység veszik el, az meg még többet rátesz erre a személyes szintre, és végig ott lebeg a bizonytalan kimenetel, hogy mi lesz velem. Mindig ott lebeg, évekkel, évtizedekkel utána ott tud lebegni. Aztán vannak a tartós kivizsgálások, amit említettem, ez a Damoklész kardja szindróma, a visszaeséstől való félelem. Vagy ha a sikertelen kezelésekkel kell szembesülni, vagy azzal, hogy minden remény ellenére nem úgy, vagy nem hat az a bizonyos kezelés. Ha az állapot rosszabbodás terhével, tényével kell együtt élni azzal a bizonytalansággal, hogy ez valaha megfordul-e, vagy azzal a bizonytalansággal, hogy lehet, hogy idő előtt és méltatlan módon fejezem be az életemet. És a rendszer terhei is rárakódnak a személyes szintre. Tehát az én saját érintettségemben máig nagyon nehéz megrendülés nélkül beszélni róla. Nekem a legnehezebb az volt, hogy a férjem mit visz mellettem. Magamban valahogy jobban tudtam bízni. Tudtam, hogy mire vagyok képes, eldöntöttem, hogy mit fogok végigcsinálni, de hogy benne a szeretettel teli tehetetlen rémületet látni nagyon nehéz volt. És azt gondolom, hogy mindannyian ismerjük ezt az érzést is. Idős szülőnek megmondani a diagnózist, idős szülőre rátenni a kezeléseket, a betegség terhét, két tűz között lenni, idős szülőt ápolni az egyik oldalon, kicsi vagy kamasz gyereket nevelni a másik oldalon, megint olyan rendszerkihívások, amivel nem könnyű egyensúlyt tartani. Sérülhetnek a családi szerepek, egzisztenciális terhek, tudjuk. A daganatos betegség az egy pénznyelő. Tehát már, hogyha egy kereső kiesik, akkor, amikor ez a világ arra épült, hogy két ember tartson fenn egy rendszert, de hogy ehhez képest is devalválódnak a családok, nagyon nehéz átélni. És rettenetesen nehéz egyedül megküszködni ezzel a betegséggel. Tehát annál, hogy a családomat terhelhetem, annál csak az a nehezebb, amikor nincs, aki segítsen. Nem tudom, hogy ki segítsen.
nem is beszélek arról, hogy van, akit elhagynak a betegsége alatt. Tehát, hogy ez meg azt hiszem, hogy talán a mélypont. És a társadalmi környezet sem segít, előítéleteknek vagyunk kitéve, elszigetelődésnek vagyunk kitéve. Engem végtelen nagy megtartó közeg vett körül, kollégáktól is. És mégis volt az az élményem, hogy amikor valakit felhívtam és megtudta a diagnózisomat, akkor beállt a döbben csend. Orvosoknál. Tehát ez nagyon jól leképezi azt, hogy a világunk mit tud ezzel kezdeni. És nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, hogy érzitek most magatokat. Én mire idáig értem, hát elég szarul voltam. Hát végignézni ezt az egészet, meg végigélni, úgyhogy elkezdtem gondolkodni, mint az egyszeri királynál, ahol az egyik szeme sír, a másik szeme nevet, hogy itt valami nagyon hiányzik a rendszerből. És elkezdtem gondolkodni, hogy mi hiányzik a rendszerből, mi hiányzik ebből az egészből, amit itt most kitettünk ebbe a térbe, és viszonylag gyorsan rájöttem, és talán akik ismernek, tudják, hogy én szeretek idézeteket hozni, úgyhogy akartam keresni erre a felfedezésemre, hogy mi hiányzik innen, erre a felfedezésemre akartam hozni egy nagyon ütős idézetet, és nagyon gyorsan megtaláltam. Megtaláltam világunk modernkori szentjei között. Aki már volt nálam csoporton, az fogja tudni, hogy kit fogok idézni. Igen, egy olyan rendkívüli szent helyet, amit nagyon kevesen ismerünk el szent helyként, bár mindannyian ismerünk. Igen, a nagy tanítónk, Hollywood. A nevében is ott van, hogy szent hely. Szóval Hollywood, ez a filmbölcseleti remekeket gyártó hely, hinti a világot okosabbnál okosabb gondolatok formájában filmeknek meggyártva. És az egyik mélyen szántóan emberismereti és magasröptően pszichológiai műremekük, filmbölcseletük címe a Pretty Woman. Remélem mindenki ismeri, mindenki látta. Ki az, aki látta a Pretty Woman-t? Ki az, aki nem látta a Pretty Woman-t? Kötelező megnézni. Kötelező megnézni, akik tudják, voltak már nálam csoporton, azok tudják, hogy egyébként én Hollywood filmjeit receptre szoktam fölírni. És hogyha biztos, hogy nincs itt onkológus, professzor úr is elment, mindenki elment, és hogyha ti is megígéritek, hogy nem árultok el engem senkinek, akkor megmondom, hogy azért szoktam Hollywoodot felírni receptre, mert azt gondolom, hogy gyógyító hatása van. Na most ezt a nagyon merész kijelentésemet, ezt majd alá fogom támasztani egy picit később, de menjünk vissza Hollywoodhoz, tehát Pretty Woman. A sztori arról szól, hogy van egy gyönyörű, szép fiatal lány, aki abból él, hogy mindenféle intim szolgáltatásokat árul gazdag üzletembereknek, és összejön egy Edward Louis nevű gazdag üzletemberrel. És megalkudnak, hogy Vivian kisasszony mennyiért adja el a szolgáltatásait Edward Louis üzletembernek, és mikor megszületik az alkú, van egy zseniális jelenet, akkor azt mondja Vivian kisasszony, hogy úgy meg fogsz engem kedvelni a végére, hogy aztán majd el sem engedsz. És a pragmatikus, hideg, racionális üzletember azt mondja, hogy 2 nap, 3 éjszaka, $4000, és el foglak engedni. És becsukja az ajtót, kimegy, Vivian kisasszony arcát látjuk a kamerán, aki kacsint egyet, szétnéz, és azt mondja, hogy de még itt vagyok. Úgyhogy ezt szeretném neked jó hírről elmondani, hogy azt hittétek, hogy viccelek, de hogy ez a mondat, hogy itt vagyok, a legkomolyabb és a legfontosabb mondat, hogyha daganatos betegségről van szó, általában, ha az életről van szó. Mert itt vagy. Itt vagy azok után, hogy szembesültél a daganatos betegség sokjával, végigcsináltad azokat a borzasztó vizsgálatokat, kezeléseket, megkaptad a kemoterápiát, túlestél műtéteken, elveszítetted és elengedted, amit el kell, megsírattad, amit meg kell, viszed tovább, amit vinned kell, és itt vagy a remény és a reményvesztettség hupkái után, pedig biztos, hogy voltak pillanatok, amikor azt gondoltad, hogy nem fogod tudni végigcsinálni. És lehet, hogy olyan is volt, hogy azt gondoltad, hogy nem akarod végigcsinálni. De itt vagy. Úgyhogy most kérek egy nagyon nagy tapsot mindenkinek, aki itt van.
És hogy ne felejtsd el, mert addig, amíg itt vagy, addig minden lehetséges. Mert amíg itt vagy, addig arra is van lehetőséged, hogy azokat a parányi gyöngyszemeket, azokat a parányi erőforrás gyöngyszemeket összegyűjtsd. Ahogy itt az előadásban elhangzott, hogy nincs egy gyógynövény, ami biztosan meggyógyítja. De van nagyon sok gyógynövényünk. Nincs egy biztos táplálékkiegészítő, ami meggyógyítja. De van és lehet nagyon sok eszközöd. És most szeretnék egy pillanatra visszamenni az előadás elejére, amikor azt mondtam, hogy ez a dolog nem csak a testet érinti. Hogy amikor a tested megbetegszik, akkor az érzelmi állapotod is dől, borul vele. És képzeljétek el, ennek igaz az ellentetje is. És ezt nem azért állítom, mert hogy így olvastam, hanem mert 20 éven keresztül olyan rendkívüli remek emberekkel, mint ti, ültem le napról napra beszélni, és ők bebizonyították nekem. Az én bizonyítékom tapasztalati tény, tapasztalati bizonyíték. De csináljunk erről egy rövid gondolatkísérletet. Tehát képzeljük azt el, tudjátok, hogy az egyik erőforrásunk, aki volt már velem csoporton, tudja, az egyik erőforrásunk a fejünkben van. Képzeljük azt el, hogy egy nagyon fárasztó este után hazamész és lerogysz, és azt mondod, hogy mozdulni nem bírok. És ebben a pillanatban, akik a fiatal generációhoz tartoznak, ők is jöjjenek velem a gondolatkísérlettel, ebben a pillanatban kinyílik az ajtó, és megjelenik a kisunokád. Vagy mondjuk megjelenik a szomszéd egy bűbájos édes kiskutyával, van egy új kiskutyája. Mi történik? Mi történik a fáradtságoddal? Hát rohansz. Hát sehol nincs többé a test fáradtsága. Tehát, hogy az a helyzet, hogyha ebben a gyönyörűségesen összehangolt rendszerben minden mindennel összefügg, és ebben a gyönyörűségesen összehangolt rendszerben nagyon sok, nagyon apró, nagyon finom dolog megmozdítható. És minél több apró és finom és kis dolgot megmozdítunk, minél többet fűzünk arra a gyöngyszemre, amiből a megkapaszkodási láncunk kialakul, annál biztosabb a változás. Jó, hát akkor, hogyha ideértünk, és csináltunk már egy gondolatkísérletet, bocsánat, azt még nagyon fontos elmondani, hogy amikor azt állítom, hogy Hollywood gyógyít, vagy beleszól a gyógyulásba, akkor azt nagyon fontos hozzátennem, hogy a daganatos betegséget az onkológus gyógyítja meg. Az onkológiai kezelés gyógyítja meg. Ezek kiegészítő eszközök. De nem mindegy, hogy mennyit teszel hozzá. Nem mindegy, hogy teszel-e hozzá. És hogy az üzenetem az továbbra is az, hogy ez nagyon könnyen elérhető, és most ezt a nagyon könnyen elérhetőt szeretném kipróbálni a valóságban a gondolatkísérlet után. Nagyon-nagyon egyszerű lesz a dolog. Azt szeretném, hogy Kiki húzódjon előre a székén, és egyszerűen csak, ha karban volt téve a lába, tegye le, és húzza ki magát, üljetek ki egyenesen a szék elejére. Fej, nyak meghosszabbításában, a gerinc meghosszabbításában, a tekintet előre, vállad leengeded, kiengeded, ahol feszültség van, popsi feszül néha, úgyhogy nem vesszük észre, engedd el, homlokunkat ráncoljuk, néha engedd el, egyszerűen ülj ki, húzd ki magad. Mi történik? Hogy érzed magad attól, hogy kihúztad magad? Ki az, aki azt mondja, hogy nem tudja még megfogalmazni, hogy hogyan, de jobb? Ki az, aki azt mondja, hogy más? Más. Ki az, aki azt mondja, hogy jobb? Oké. Ki az, aki velem jön, hogy a daganatos betegség szégyenteli terhe után ez a pozíció egy méltóbb érzet? Ennyi történt, kiültél a szék szélére, kihúztad magad, és már is a lelkedben valami egy nagyon apró dolog áthangolódott. Ennyire közel lehet a megoldás. A többit majd a klinikai szakpszichológus kolléganőm mozgás programján is.
Jó, szuper. Na, ha idáig eljutottunk, akkor én most már teljesen vérszemet kaptam. Van még legalább 3 percünk, ugye? Legalább 3 percünk, ha van, akkor eljutottunk idáig, most akkor meditálni is megtanítalak benneteket, jó? Tehát olyan ügyesek voltatok ezzel a székgyakorlattal, hogy jöhet a meditáció. Mert hogy ez a másik vesszőparipám, hogy mindenki azt hiszi, hogy ha meditálok, akkor húha, beiratkoztam egy kurzusra, amit mondjuk nem tudok megfizetni első helyen. Második helyen meg nem tudom megcsinálni, mert hogy ugye nem tudom megcsinálni, hogy majd én fölemelkedek a föld fölül, és akkor ott rózsaszín ködben ott lebegek. Nem, meditáció nem ezt jelenti. És én azért tudom, mert nekem nagyon jó mesterem volt, nagyon jó mestereim voltak. Mesterek adtak kézről kézre, akiktől meg lehetett tanulni, meditálni. És most a legelső mesteremről szeretnék nektek egy pár szót mondani, aki az én nagymamám volt. De ő nem tudta, hogy meditál, azt se tudta, hogy meditációs mester, sőt azt gondolom, hogy magát a szót se ismerhette a maga 6 osztályával, és valószínűleg hatalmasat nevetett volna, vagy legyintett volna erre a hülyeségre, hogy meditáció, de valamit mégis átadott, valamilyen ősi bölcsességet mégis képes volt átadni. Mert hogy volt egy olyan szokása, hogy időnként megállt. És még csak az se biztos, hogy úgy állt meg, hogy befejezett egy fázist. Nem, ott hagyta, félbehagyta, megállt. Mikor állt meg? Hát pont akkor, amikor az ő belső órája azt jelezte, hogy meg kell állni. Az első az volt, hogy megállt, megengedte magának, hogy észrevegye, hogy szeretne megállni, megengedte magának, hogy leálljon. És megérkezett a pillanatba. Lelassult, ez nagyon fontos. Megérkezett a pillanatba. És leült, kiült a szék oldalára, mint ahogy nektek mutattam, lejtette a karját, és annyit mondott, hogy sej, haj, haj. Na, ki az, aki kipróbálja velem? Nagy levegő? Szabad hangosan mondani, meg szabad belülről. Nagy levegő. Sej, haj, haj. Oké. Ennyi. Meg sok minden más, de az eleje ennyi. Az alap meditációs technika ennyi. Megállsz. Megérkezel a megszentelt pillanatba, a megszentelt jelenbe, ahol minden történik. Jövődben semmi nem történik a jelen pillanatban, az majd történik, vagy nem. A múltaddal semmit nem tudsz csinálni a jelen pillanatban. Az egyetlen, amivel tudsz csinálni bármit, az a jelen pillanat. Megérkezel a megszentelt jelenbe. Hagyod magadnak, hogy megérkezz. Hagyod, hogy a tested és a lelked üzenete elérjen. Hogy azt mondja, hogy ennek most van itt az ideje. Sóhajtasz egy nagyot, és mindent kiengedsz, minden feszültséget. Na hát egy gyors visszajelzés, gyors feedbacket az előadásról. Ki az, aki azt gondolja, hogy megtanult meditálni? Bátran. És ki az, aki ezt a nagyon egyszerű meditációs technikát elviszi magával? Oké, nagyon jó. Köszönöm szépen. Pillanat, megállok, lélegzem, sóhajtok, ennyi. Mert hogy abban a pillanatban, amikor megérkezel, amikor kiülsz, semmi más nem történik, kihúzod magad, kiülsz, ott hagyod ezt a feszengő, szorongó állapotot, már egy picit áthangolódik a belsőd. És amikor sóhajtasz egy nagyot, egy picit leteszel ezekből a terhekből. Amikor megnézel egy jó hollywoodi filmet, egy picit leteszel ezekből a terhekből. És én azt gondolom meg, mi nagyon sokan azt gondoljuk, hogy ezekben a pillanatokban azok a rendszerek, a létezésednek azok a rendszerei, azok a védelmi rendszerei, amiket még meg se tudunk nevezni, az egyik részét immunrendszernek nevezzük, de az egészet még meg se tudjuk nevezni. Majd 10 év múlva sokkal többet fogunk tudni, de azt tudjuk, hogy ott van. Szóval ezekben a pillanatokban a létezésednek ezek a védelmi rendszerei ugyanilyen felszabadultan lesznek majd ott neked. És ez segít, ennek valóban van gyógyítást kiegészítő hatása. Úgyhogy azt kívánom neked, hogy érkezz meg minél többször a pillanatba, hogy éld meg, ne csak megtörténjen, ne csak legyen, hanem valóban birtokold, vedd magadhoz azt a lehetőségedet, azt a kincsedet, hogy itt vagy.
Köszönöm szépen a figyelmet!